104 Rádió 1, csak igazi mai sláger megy. Kellemes hétvégét kívánok. Velünk történt című magazinműsorunkat hallják, és ugye május 4-től indulnak az írásbeli érettségi vizsgák, így a szombati és a vasárnapi adásban is van tökéletes felelet, amikor is tanárok segítségével dolgozunk ki érettségi tételeket. Történelem következik. Magyar István tanár úr itt van a vonal túlsó végén. Üdvözlöm! Jó napot kívánok! Köszöntöm a rádióhallgatókat, és hát az írásbeli érettségi vizsgákra ítéltetett érettségizőket. Tanár úr, nagyon szépen köszönöm, hogy újra rendelkezésemre áll. Mielőtt rátérnénk a tételre, és megkérném, hogy húzzon egyet, egy pár gondolatot azért mondjon nekünk, kérem, az írásbelivel kapcsolatban. Hát ugye az írásbeli érettségi vizsgarész, ugye középszinten ennek megfelelően 3 órás írásbeli érettségi vizsga van, ahol rövid feladatokat kell kidolgozni a jelölteknek, és 2 esszéfeladatot, egy rövidet és egy hosszú esszéfeladatot. Reméljük, hogy ezek a mai tétel kidolgozás is hozzá fog járulni a sikeres érettségi. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na hát akkor nézzük, mi a mai tételünk. A mai tételünk az ország 3 részre szakadása, és akkor én ebbe bele is kezdenék. Egy kicsit időbeli aktualitással kezdeném a témát, ugyanis a török naptárban Hizír Iljász napja, azaz április 23-a, ami nemrég volt, a téli és a nyári fél évet elválasztó határnap, ugyanis a törökök a nyári fél évben április 23-ától Kászim napjáig, október 26-áig folytatták át a hadjárataikat. A Kászim nap beköszöntével a török flotta a tenger viharossá válása miatt a téli kikötőkbe, a hadsereg pedig a hidegre való tekintettel visszavonult a téli szállás helyére. Tehát 499 évvel ezelőtt, 1521-ben a török hadsereg a mai napon már 10 napja úton volt Nándorfehérvár irányába, amely hadjárat a tételünk része is lesz. Rá szeretnék térni akkor a tételre, amely így hangzik: a források is ismereti alapján mutassa be Magyarország 3 része szakadásának előzményeit, okait és folyamatát 1490 és 1541 között. 1458-tól uralkodó Hunyadi Mátyás 1490 áprilisában elhunyt. A halálát követően a magyar félé egy olyan gyengekező uralkodó megválasztása volt, aki az országon kívül is rendelkezik birtokokkal. Erre azért volt szükség, hogy erre támaszkodva nyújtson majd támogatást az új uralkodó számunkra a török elleni harcban. Így a választás második Jagellu Ulászló csekirályra esett, aki a lengyel trón várományosé is volt. Akit a kortársak Dobzse Lászlónak neveztek, a lengyel Dobzse kifejezés ugye annyit jelent, hogy jól van, vagy gyakran nem szerény módon csak ökörnek tituláltak, tehát az erélytelen uralkodónak a rendek még ehhez kemény feltételeket is szabtak, aki ígéretet tett arra, hogy saját költségén megvédi az országot, nem szedi be a Mátyás idején bevezetett rendkívüli hadiadót, és minden fontosabb kérdésben kikírja a rendek véleményét. Ennek eredményeként a király a rendek fogja lett, és ez elősegítette a rendi anarchia kialakulását az országban. Hozzá kell tennem azt is, hogy az ország vezetésében ekkor 3 személy játszott fontos szerepet: Szapolyai János Nádor, későbbi Erdélyi Vajda, Bátori István országbíró, és Bakóc Tamás esztergomi érsek, aki az 1513-as pápa választás egyik nagy esélyese volt, de Giovanni di Medici-vel szemben ugye alul maradt. Ha megnézzük az ország pénzügyi és katonai helyzetét, el kell mondani erre vonatkozó azt, hogy ekkor a bárók saját jeleikre szedték be Mátyás adóinak nagy részét. Ezért a királyi jövedelmek 200 000 aranyra apadtak vissza, ez a Mátyás bevételéhez képest 60-80%-os jövedelem visszaesés volt. Mátyás zsoldos fekete seregét nem tudták élelmezni és fizetni, azért a zsoldosok elkezdtek rabolni és fosztogatni. A vége ennek az lett, hogy a lezűlött fekete sereget kivizsipált, egyébként a fekete sereg legendás hadvezére verte szét, így a zsoldos sereg helyére a régi banderiális rendszer került, ahol ugyancsak a váruk irányítása érvényesül. Ezzel párhuzamosan a köznemesek helyzete is romlott, akik a váruk familiárisai voltak. Köznemesek a vármegyékben és az országgyűlésen próbáltak változtatni, elmondhatni, romló helyzetükön. Jó példa volt erre az 1505-ös Rákoszi országgyűlés, ahol a köznemesek kimondták, hogy ha Ulászló fiú utód nélkül hal meg, akkor magyar királyt fognak választani. Ez a döntés Szapolyainak kedvezett egyébként. Erre válaszul a várok nyomására II. Ulászló a Habsburgok felé közeledett, és 2 házassági szerződést kötött velük. Ez azt tartalmazta, hogy Ulászló egyik gyermeke, lánya Anna, feleségül ment Habsburg Miksa unokájához, Ferdinándhoz, és 2. gyermeke, fia Lajos, elvette a császár leány unokáját, Máriát. A későbbiek tekintetében ez nagyon fontos esemény, hiszen az egyesség megalapította
alapozta Ferdinánd magyar trónigényét. A nemesség után nézzük meg a parassági és a mezővárosok helyzetét. Ez is negatív irányban változott, mivel a mezővárosok lakosságát személyenkénti adózásra kényszerítették. A parasságot pedig eltították a vadászattól és a halászattól. Ez az ilyen intézkedés például Angliában a 13. században Robin Hood történetét eredményezte, Magyarországon pedig 1514-ben a Dózsa György vezette karatháborúba torkollott, amelyet Szapolyai János Erdély vajda elte. Ezt követően megtiltották a jobbágyok fegyverviselését és szabad költözkedését, és évente minden jobbágynak egy aranyforint adót kellett fizetni az urának, nem pedig a királynak, mint Mátyás idejében. Ezzel a rendelkezéssel a török elleni összefogás minden lehetőségét felszámolták Magyarországon. 1516-ban II. László meghalt, és fia a 10 éves II. Lajos került a trónra. Róla elmondható, hogy könnyelműen és tékozdóan élt, a királyi bevételek is tovább csökkentek, amely alig ért el a 150 ezer aranyat, így a török elleni védekezés is háttérbe szorult. Igaz, el kell mondani, hogy Hunyadi János 1456-os lándorfehérvári diadala óta nem érte jelentősebb török támadást Magyarországot. Ekkor az Oszmán Birodalom szultánja első volt Szelim volt, akinek uralkodása idején a birodalom területe kétszeresére. Összehasonlításul az Oszmán Birodalom éves bevétele 9,5 millió arany volt, és a birodalom lakossága pedig elérte a 12-13 millió főt, a magyar királyság lakosság ekkor 3,5-4 millió fő volt. A magyarok és a törökök között béke honolt, de 1520-ban meghalt első Szelim. Utóda első törvényhozó nagy Szulejmán lett, és az új szultán trónra kerülésével a török szokásoknak megfelelően újra kellett kötni minden szerződést, de második Lajos magyar király az 1520-ban érkező szultáni békrejátot visszautasította, és a szultán követeit is börtönbe vetette. Fölmer a kérdés, hogy miért? Mert a magyar uralkodó bízott a Habsburgok katonai segítségében. De Európa ekkor már megosztott volt a francia Habsburg ellentét miatt, amely Itália birtoklásáért volt. 1526 májusában létrejött a Habsburg ellenes konyakiliga, így Magyarország a török ellenes harcban teljesen magára maradt. Az ország külpolitikai elszigetelését tovább fokozta, hogy a Habsburgok a birodalomban kibontakozó reformáció miatt sem tudta segítséget nyújtani a törökkel szemben. Ilyen előzményekkel és háttérrel indult el a magyar királyság ellen az 1521-es török hadjára április 23-án Hizér Ilyász napján. Nándorfehérvár elleni támadásról el kell mondani azt, hogy ágyuk nélkül 700 katonával vette fel a harcot a törökkel szemben, így Oláh Balázs 1521. augusztus 29-én a vár feladása mellett döntött. Török kézre került még ekkor Szabács és Zimonyvára is, így délről nyitva állt az ország a török előtt. Magyarországon azonban a török veszély senkit sem érdekel, a közmeresek és a bárók továbbra is folytatták egymás elleni hatalmi harcokat, annak ellenére, hogy Szulejmán 1526-ban újabb támadást indított. Az országban már 1526 elején tudtak a tervezett török hadjáratról, ennek ellenére a mozgósítás lassú volt, a pénzhiány miatt nem volt ütőképes hadsereg, a magyar déli védelem tényleges szervezője, ugye Tomori Pál kalocsai érsek volt. Júliusra meg is érkezett a török sereg, ekkor elvesett Pétervárad és Újlak is, a Száván is akadály nélkül átkelt a török haderő. Második Lajos hiába hirdetett általános felkérdést, hiába adott utasítást a jobbátság felfegyverzésére, körbehordta a hadba hívás jelképét, a véres kardot. Végül minden összesen úgy 25 ezer fegyveres gyűlt össze, amely 1526. augusztus 29-én csatát vállalt a Bohácsi síkságon a 60 ezres hatalmas török sereggel. Szapolyai János 15 ezer fős serege nem vett részt a csatában, felmerül ugye a kérdés, hogy Szapolyai lehet már számított és várt valamire ekkor. A csata sajnos pár óra alatt lezajlott, és a török itt hatalmas vereséget vért a magyar seregre. A küzdelemben maga a király is menekülés közben ugye elhunyt a megáradt Cselepatakba fulladt, továbbá meghalt 28 főúr és 7 főpap is. Szulejmán nem tudta, hogy a király meghalt, így a Cseltől tartva a magyar fősereg érkezésére várt, de pár nap alatt kiderült ugye, hogy magyar fősereg. A török szeptember 9-én bevonult Budára, de akkor még nem foglalt el tartósan. Október 9-én Kászim nap közelettével elhagyták Budát és kivonultak az országból, de a szerénységi várakat helyőséggel rakták meg a törökök. Fontos leszögeznünk azt, hogy a Mohácsi csata maga idejében csak egy vesztes csata volt. Mégis korszakhatár lett a magyar történelemben. Nem maga a csata, hanem a következményei. Mivel az ország védelme gyakorlatilag összeroppant, csak időkérdése volt a törökök újabb hadjárata. A király halála miatt trónharcok kezdődnek, melyek
eredménye az, hogy a középkori Magyar Királyság felbomlik. Vagyis Mohácsnál az önálló magyar államiság veszett el igazán, de sajnos az hosszú időre. A király halálát követően az országban a legérzetőbb kérdés a királyválasztás volt. Két jelölt volt a trónra, az egyik Szapolyai János, ugye, aki köznemesi támogatást élvezett, és az 1505-ös Rákosi végzésre hivatkozva tartott igényt a trónra, ami mellette szólt, hogy jelentős katonai erővel és hatalmas birtokokkal rendelkezett. 1526. novemberében Székesfehérváron a nyitrai püspök király is koronázta. Azért a nyitrai püspök, mert a két király koronázó főpap, az esztergomi érsek és a kalocsai érsek Mohácsnál már életét vesztette. A másik jelölt Habsburg Ferdinánd főnemesi támogatással bírt, az 1506-os házassági szerződés alapján tartott igényt a trónra, ami mellette szólt, hogy bátyja, 5. Károly császár külső segítséget biztosíthatott volna a török ellen. 1526. decemberében Pozsonyban királya is választották, és 27-ben Székesfehérváron meg is koronázták a Szent Koronával, ami a koronázás egyik fontos kitétele volt. Miután megegyezés nem született, a két király fegyverrel kívánta eldönteni az utódlást. Ebben a hatalmi harcban Habsburg Ferdinánd bátyja 5. Károly 10.000 zsoldossal támogatta, és ezzel az erővel Szapolyait kiszorította az országból, aki Lengyelországba menekült. Szapolyai János nehéz helyzetében a töröktől kér segítséget, aki az 1528-as isztambuli szerződésben támogatásáról biztosította Szapolyait, és a belgrádi kasat segítségével visszafoglalta Ferdinándtól a Tiszántúlt és Erdélyt. A felvidék és a Dunántúl Habsburg Ferdinánd kezén maradt. Láthatjuk, hogy mindkét király idegen támogatással tudta megtartani hatalmat. El kell mondani azt is, hogy a szultán fegyverrel elfoglalt és visszaadta Szapolyainak Budát, majd megkísérelte 1529-ben bevenni Bécset, de ezt kudarcot vallott és visszavonult. Az ország így két részre szakadt, a Dunától nyugatra lévő területet Ferdinánd, az onnan keletre fekvő területet pedig Szapolyai uralta. 1532-ben a török ismét Bécs ellen támadt, de Kőszegnél elakadt, ugyanis Jurisics Miklós vezetésével a várvédők 23 napig sikeresen védték a várat, addig Bécs alatt a birodalmi csapat összevonás megtörtént, és a törökök ismét visszavonultak. Szapolyai és Ferdinánd között változó sikerrel folytak tovább a harcok, egyik svéd sem bírt ugye a másikkal, miután mindketten ezt be is látták, 1538-ban megkötötték a váradi egyezményt, amelyben kölcsönösen elismerték egymás királyságát. Megállapodtak abban is, hogy Szapolyai halál után Ferdinánd örökli az ország keleti részét, még akkor is, ha a Szapolyainak örökös a születnie. Valójában el kell mondani, hogy az egyezséget egyik fél sem akarta betartani, sőt, Ferdinánd beárulta a szultánnak, hogy a szultán kevésbé bízzon meg Szapolyaiban. Szapolyai meg 59 évesen, ugye soha nem késő, elvette feleségül Jagelló Izabellát. Házasságukból 1540-ben fiú született, János Zsigmond, de két héttel fia születése után Szapolyai meghalt. Halálos ágyán megeskedte híveit, hogy támogatni fogják fiát Ferdinánddal szemben, a csecsemének a gyámja Fráter György váradi püspök lett. János Zsigmondot második János néven király és koronázták, és hát a koronázást a szultán is elismerte. Váradi szerződés értelmében ugye 1541-ben Ferdinánd Buda ellen vonult, hogy érvényt szerezzen ennek az egyezménynek. Fráter György körült helyzetében ugye töröktől kért segítséget, és a nagy létszámú felmentő török haderő le is győzte Ferdinánd seregeit. Szulejmán a győzelem után 1541. augusztus 9-én meghívta a sátrában az ifjú uralkodót és kíséretét, és az idézőjeles vendégség alatt a janicsárok ugye beszivárogtak Budára, és egyetlen karcsapás nélkül megszállták. Ez a jelenet Gárdonyi Géza Egri csillagok regényéből, és Várkonyi Zoltán ugye 68-ban bemutatott, minden idők legnézettebb magyar mozifilmjében is ismert. Ezzel az eseménnyel az ország három része szakadt, az alábbiak szerint. Királyi Magyarország, amely magába foglalta a Dunántúl nagy részét, Felvidéket, Horvátország, Szlavóniát, a Habsburg dinasztia uralma alatt át Pozsony központtal. A török hódoltság az ország középső területeire terjedt ki, amely Buda központtal a török birodalom része. A harmadik a Tiszántúl, ugye, és Erdély, a későbbi Erdély fejedelemség, amely János Zsigmond kezén maradt, melynek központja Gyulafehérvár volt. Ez az állapot 1699-ig némi változásokkal 180 évig állt fent Magyarországon. Tanár úr, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt és segített a diákoknak. További jó munkát, jó egészséget kívánok önnek. Köszönöm szépen. Sok sikert az érettségiket. Ez volt a Tökéletes Felelet itt a 104 Rádió 1-en Magyar István tanár úrral. Műsorunkat hamarosan folytatjuk.